A Szegedi Gyermekklinikára igyekszik Tucai Márta, méghozzá a koraszülött intenzív osztályra. Nehéz szívvel lép be az ajtón, 6 évvel ezelőtt Iker lányai, Hanna és Sára is itt feküdtek. Mintha csak ma lett volna, Márti ugyanazzal a rutinnal öltözik be. Emlékek, ami most már csak jó. Tehát már nincs benne rossz, minden a helyén van. Most azért jött, mert ez is része a Korábban érkeztem alapítvány mentorképzésének, amelyen felkészítik a jelölteket arra, hogyan segítsenek a koraszülött babák szüleinek. 6 éve azonban még minden más volt, mint most. Sokkal szabadabb, úgymond a légkör, sokat bent lehetnek az anyukák, mellükre rakhatják a kisbabákat. Nekem ez kimaradt, ez fájó pont. Szerintem fantasztikus szakmai stáb állt itt össze, úgyhogy jó ezeknek az anyukáknak, és ezek a kicsi babák a legjobb helyen vannak szerintem. A mentorok képzése természetesen nem az intenzív osztályon kezdődött. Először minden jelöltnek a saját koraszülés élményét kellett feldolgoznia. Csak ezután következhetett az, hogy hogyan tudnak majd segíteni sorstársaikon. Hogy lépek be egy osztályra, kivel veszem fel a kapcsolatot, hogy fogok oda menni egy szülőhöz, hogy zárok le egy beszélgetést vele, mik lehetnek ennek a beszélgetésnek a lehetséges tartalmai. Erre mindenféleképpen próbáljuk felkészíteni a mentorjelöltjeinket. Nem mindenki lesz arra alkalmas, hogy bejöjjön a picre, és ott legyen az inkubátor mellett, de lehet, hogy alkalmas lesz arra, hogy akkor a szület intenzív ajtajelölt a padra lecsücsülve ott beszélgessen az anyával, vagy elmenjen az anyaszállóra, vagy pedig itt a mentorházban együtt képviseljünk valamit egy közös beszélgetésben. Ez mindenkinek a területét meg fogjuk, biztos vagyok benne találni. Mivel ezeken a beszélgetéseken az édesanyák a legbelsőbb titkaikról, fájdalmaikról is meséltek, nem lehetett jelen tévéstáb. Ezért arra kértem őket, videó üzenetben osszák meg érzéseiket. Az, hogy ennyire kitárulkozzak és ennyire fölnyissam a lelkemnek a legmélyebb zugait, ilyen nem történt. És ugyanezt érzem a többi édesanya részéről is, hogy ők is ugyanezt megtették, és ez egy óriási bizalom a másik felé, hogy a legfájdalmasabb élményeinket meg tudjuk osztani a másikkal, ezáltal gyógyulunk, tisztulunk. Nagyon sok pluszt kaptam, talán én is adtam. Eddig nem sokat gondolkoztam ezen meg, nem sokszor beszéltem róla, de ez így most nagyon jó, hogy sorstársakkal beszéltünk, őszintén beszéltünk, tapasztalatokat cseréltünk, talán még érzéseket is, úgyhogy én abszolút ebből a helyzetből is így pozitívan jöttem ki. Márti és Gabi is azért jelentkeztek a mentorképzésre, hogy segítsenek azokon, akik most ott állnak az inkubátorok mellett. Nagy szükség van rájuk, a koraszülések száma nőtt az elmúlt években, az orvosoknak, ápolóknak pedig sokszor nincs idejük a szülőkkel hosszan beszélgetni. Ahhoz azonban, hogy élesben is kipróbálják magukat, hosszú út vezet. Most még nem érzem úgy, hogy tudnék segíteni. A lelki földolgozásomnak még a következő lépcsőfoka az, hogy visszatérek a picbe. Be kell mennem, be kell kopogtatnom ott a fehér ajtón, csöngetnem kell. Kezet kell mosnom, látnom kell az inkubátorokat, hallanom kell a hangokat, látnom kell a fényeket. Szembesülnöm kell mindazzal, ami 9 évvel ezelőtt történt velem, hiszen én azóta ott nem jártam. És hogyha ez megtörténik, úgy érzem, elég erős leszek ahhoz, hogy segíteni tudjak. A mentorképzés végső szakaszában, amikor már jelen volt a Szeged TV stábja is, már sokkal magabiztosabb mentorjelöltekkel találkozhattunk. Teli vagyok izgalmakkal és kihívásnak tekintem a magam számára, hogy mennyire az a fölkészültség, az a lelki fölkészültség vagy segíteni akarás, az mennyire tud majd kibújni belőlem és kivirágozni. Nagyon kíváncsi vagyok rá, segíteni szeretnék. Julcsikánk az első kislány, és
váratlanul érkezett, nem a koraszülésre készültem. Hogyha lett volna mellettem egy olyan segítő, aki elmondja, hogy igenis innen ki lehet kerülni, innen egészségesen lehet aztán kilépni, ez nekem nagyon sokat jelentett volna. Jó lett volna, ha valaki azt mondja, hogy jól csinálod, legyél erős, de ha kell, akkor sírj egy kicsit, de szedd össze magad, mert te édesanya vagy a legnagyobb betűkkel. És hát jó lett volna, ha ezt valaki elmondja nekem is. Kifejezetten várom, és hát tele kíváncsisággal, meg egyfajta vággyal is, pici szorongással, de ez talán ilyen pozitív értelemben vett szorongás lesz, hogy segíthessek. Gabi életében is eljött a várva várt pillanat. Számára egy mérföldkő az intenzív osztály ajtaját átlépni. Hát most úgy érzem magam, mint egy nagy vizsga előtt. Akkor a gyomra, mint egy teniszlabda, és nem tudom, mi vár ott benn. Hiába teltek el hosszú évek, a mentorjelöltek újra átélik a traumát. Nagy Illés Éva már 3 éve szintén érintettként segíti a koraszülő családokat ebben az időszakban, amikor akár hónapokig is bent kell lenniük a klinikán. Neki bátran megnyílnak a szülők. Ezt a rutint próbálja most átadni a jelölteknek. Óriási dolog, hogy felmerik vállalni ezt a lelkitusát, hogy a szülők mellé odaálljanak. Egy cél van, hogy a szülőkön, az odaállásunkkal, melléállásunkkal az ő várakozását mindenki érdekében, a gyermek érdekében, a szakápolókkal való együttműködésükben tudja gyakorolni azt a türelmet, hogy ő a továbbiakban is merjen abban hinni a mindennapok csodájában. Én sokáig nem értettem, hogy a Jóisten miért állított bennünket ez a kihívás elé, hogy egy koraszülött baba érkezett a családunkba, aki hála az égnek egészséges, hogy segíthessek. Én már elmondhatom, hogy az a tudás már bennem van, ami akkor ott 6 éve még nem volt bennem, nem voltam a birtokában. Most már el tudom mondani annak a szülőnek, hogy van élet az inkubátor után, méghozzá egy igen kalandos élet, főleg ikrekkel.